mindenki ismerte a tiszta szívű, szelíd tekintetű kedves lányt, Máriát. Az utóbbi hetekben csak úgy sugárzott az örömtől, hiszen a fiatal ácsmester József eljegyezte, és csak pár nap választotta el őket az esküvőtől. Az egyik találkozásuk után Mária boldogan tért otthonába. Pihenéshez készülődött, amikor észrevette, hogy nincs egyedül. Nagyon megrémült. Ne félj, Mária! Gábriel vagyok. Isten küldötte, és örömhírt hoztam néked. Nem sokára gyermeket születik. Jézusnak nevezd őt. Hogyan lehetséges ez? A Szentlélek száll rád, és aki születik, azt az Isten fiának, a világ megváltójának hívják majd. Köszönöm, Uram, hogy rám tekintettél. Történjen minden a te beszéded szerint. Mire Mária felnézett, az angyal eltűnt, de szívét különös öröm töltötte el. József szívét is átjárta a Szentlélek, és nem sokára összeházasodtak. Názáret népe, halljátok Augustus császár parancsát, aki hazátokban népszámlálást rendelt el. Minden ember térjen vissza abba a városba, ahonnan származik, ahol született. Ott jelentkezzen a város parancsnoknál, ahol felírják a nevét. Aki a parancsot megtagadja, komoly büntetésre számítson. József a rendeletet hallva tudta, nem késlekedhet. Szaladt Máriáért. Mária, készülj, mert hosszú út áll előttünk. Betlehem városa nagyon messze van. Félek azótól, József. Már most fáradtnak érzem magam. Mi lesz, ha a gyermek útközben születik meg? Ne félj, Mária! Isten fia Betlehemben jön a világra. Induljunk mi hamarabb. fáradtan indultak szállást keresni. A hely zsúfolásig megtelt a népszámlálás miatt ide sereglet emberekkel. Az első fogadóban, ahol próbálkoztak, már nem volt számukra hely, így tovább kellett menniük. A következő házhoz érve József reménykedve szólt. Uram, messziről jöttünk, és szeretnénk éjszakára szállást. Láthatod, a feleségem várandós, pihennie kellene. Nálam nincs hely, késő jöttetek, nem segíthetek. Fáradtan, csüggetten tovább keresgéltek.
Volt, ahol durván bántak velük, de ők nem adták fel a reményt. Így érkeztek el a város szélére, az utolsó házhoz. Bár itt sem volt számukra hely, a gazda megmutatta az istállóját, mely a város határában állt. Gyere, Mária, ez lesz a mi fogadónk. Az istállóban végre megpihenhettek. József friss szalmára terítette ruháit, és fekhelyet készített Mária számára. Néhány óra múlva gyermeksírás zavarta meg az éjjel csendjét. Jézus Isten fia megszületett. Mária boldogan ölelte magához az újszülöttet, majd bepójálta, és a jászolba fektette. Nem messze onnan pásztorok tanyáztak a mezőn. A nyájra vigyáztak, mikor hirtelen fényesség támadt, és megjelent Isten angyala. Ne féljetek, örömhírt hoztam nektek. Megszületett Isten fia Betlehemben. Megtaláljátok egy romos istállóban. Bepójálva fekszik a jászolban. Menjetek el hozzá. A pásztorok felkerekedtek, és az istállóhoz érve köszöntötték Máriát és Józsefet. Megnézték az alvó kisdedet, és a kispárányt, amit ajándékba vittek, a jászol elé tették. Azóta minden karácsony este Jézus születését ünnepeljük. Itt egy szép könyv, ott egy
Áldott karácsony kívánunk és Eszkinek. Köszönjük szépen, és mi is kívánjuk. Nagy tapsot